Üdvillő módon mindenkinek! A Raidon Tech-től érkezett egy autótöltő. Na szóval, tisztázzuk már ezt a dolgot, mert ugye többen mondtátok, hogy egyébként ez nem is egy töltő, ez csak egy semmi, és hogy nem is kell ez, stb. Hát aki így gondolja, hogy nem kell semmi ahhoz, hogy tudjál egy elektromos autót tölteni, kicsit tévedésben van azért, mert ugyan abban igaza van, hogy maga a tápegység az az autóban van beépítve, tehát az határozza meg, hogy milyen teljesítménnyel tudunk tölteni autót. Abban viszont nincs igaza, hogy segédeszköz nélkül tudunk tölteni autót. Nem tudod tölteni autót sajnos segédeszköz nélkül. Tehát nem elég csak a fázis nullát bejuttatni egy személyen dugón, egy tipe 2-es dugón például, hanem szükséges hozzá valami eszköz, amivel elmondjuk az autónak azt, hogy figyelj, rendelkezésre áll 16 amper, ennyivel töltsél nekünk autót. Tehát a teljesítményt mi határozzuk meg, hogy mennyivel tölthet. Ezen belül természetesen a fedélzeti töltő fogja meghatározni a maximum töltő teljesítményt. A dobozunk ugye így néz ki, egy nagyon-nagyon beszédes doboz, hát látszik, hogy pontosan mi is van benne. Lessünk bele akkor, hogy mi érkezik. Kapásból jön egy használati útmutató. Érkezik még egy egész jó kis táska egyébként, Raidon Tech-kel rajta természetesen, és egy másik kiegészítő doboz, innentől kezdve a dobozunk az ki is ürült. Kezdjünk akkor ezzel a kis titokzatos fehér dobozzal, hogy ő vajon mit rejt. Túl sok mindent nem, mert elég könnyű, de valamit azért csak rejt, hát nem az semmiért a cár gyakorlatilag. Aha, meg is van. Ő lesz úgymond a felfogatónk, tehát ezt ugye 2 tiplivel fel tudjuk fúrni a falra, és bele tudjuk tenni a töltőt. Ugye egy hordozható töltőről beszélünk, de attól függetlenül, hogy fix telepítés is legyen, nem mindig lógjon össze-vissza a földön. Ja, és még egy dobozka még itt van, várjatok már, hát nem úgy van. Kapunk egy lakatot, tehát ki tudjuk lakatolni a töltőt, hogy ne tudja senki elvenni, eltulajdonítani, és hozzá néhány kis tiplit és csavart. Na de a táska tartalma, ez itt a igazi kérdés, hogy itt mit találunk. Ez lesz itt az igazi érdekesség. Egyébként egy mozdulattal ki lehet emelni a dolgokat, és ezek már itt érdekesebb dolgok is lesznek. Érkezik egy Sukó dugó, természetesen egy ilyen különleges csatlakozóval ellátva, és erre még visszatérünk egyébként. Érkezik egy ugyanolyan csatlakozóval ellátott vezeték, ipari 32 amperes dugóval, és természetesen ugye maga a úgymond töltőfej, itt ugye hozzá tudjuk szépen csatlakoztatni, itt pedig egy tipe 2 dugó kéne, hogy legyen, emlékeim szerint, és ez így is van, valóban egy tipe 2 dugó van. Na tehát akkor térjünk ki egy kicsit, hogy miért is adtak hozzá 2-t. Ugye ez egy 32 amperes töltő, ami azt jelenti, hogy ha 16 amperrel akarunk tölteni, akkor nem muszáj az ipari ajzatot és az ipari dugót használni, hanem egy közönséges konnektorba is lehet ezt csatlakoztatni. Azonban ezt csak szigorúan 16 amperig, azaz 3,6 kW-ig szabad használni. Ugye milyenek az emberek? Az emberek azok olyanok, hogy fogják magukat, és kibírja az a 20 ampert, mert egy picivel többel töltsünk. Kibírja az? Na itt nem adtak a véletlenre, hogy véletlen valaki ilyet csináljon, hanem fogták magukat. Hát most ugye, vagy ide fókuszál a kamera, vagy nem, hogy ez így látszódjon is, de szerintem látszik. Be van építve egy hőmérő a csatlakozóba. Természetesen, hogyha jól megfigyeltük ezt a dugót,
akkor láthatjuk, hogy itt nem csak a VD fázis 0 megy be, hanem van 2 kis tűz csatlakozó is még hozzá. Az azért van, hogy a hőszenzorhoz is legyen kapcsolatunk. Tehát, hogyha ez a dugó nagyon felmelegedne, akár csak a véget, hogy több ampert akarunk rajta átvezetni, mint amire van ez hitelesítve, vagy esetleg rossz az ajzat, amiben csatlakoztattuk, automatikusan megáll a készülék. A képen azt fogjuk látni, hogy egy előre beállított hőmérsékletre fog melegedni egy olyan ajzat egyébként, ami imitálja nekünk azt, hogy melegedik az ajzatunk. Tehát beállítottuk a hőmérsékletet 100 fokra, csatlakoztattuk magát a töltőt, és ugye ahogy elkezd melegedni, minthogyha az a valóságban is melegedne, a készülék ezt fogja szépen érzékelni. Nyilván némi időnek itt el kell telni egyébként, éppen 97 fokon jár per pillanat. Egy hőkamerával is vissza van ez igazolva, hogy ott valóban melegedik, és aztán kapjuk a hibajelzést, hogy itt bizony valami baj van. Így véd meg bennünket a készülék attól, hogy valami baj történjen. Természetesen ugyanez a funkció ide is be van építve, bár itt sokkal kisebb az esélye, hogy itt túlmelegedés történjen. Nézzük akkor az első indítást. Tehát én most fogom csatlakoztatni a Schuko dugót. Ugye nem lehet elrontani, ugyanis csak egyetlen egyféleképpen lehet összecsatlakoztatni, hülye biztos. Tehát csak úgy tudod összecsatlakoztatni, ahogyan azt kell. Ugye össze van klikkelve, innentől kezdve nem tud szétjönni. Nekem itt el van helyezve egy Schuko ajzat, ahol el tudom szépen indítani, és akkor láthatjuk, hogy köszön a készülék, és mutatja, hogy jelen állás szerint 8 amperes a töltőáramunk, késleltetés 0 óra 0 perc, 0 kWh, és írja, hogy ready to charge. Na most a beállítás az nagyon-nagyon bonyolult. A lefele gombokkal tudjuk állítani az ampereket. Hát, hogyha megnézzük azt, hogy 6 amper a legkisebb egyébként, 8 amper, 10 amper, 13 amper és 16 amper. És visszaérkeztünk a 6 amperhez. Tehát mit találtunk itt? Konkrétan azt, hogy ha a Schuko dugót tettük rá, a készülék tudja, hogy mit csatlakoztattunk hozzá. Tehát nem is tudod átverni. Hülye biztos a készülék egyszerűen. A másik gombocska itt középen, ez az óra ikon, ezt ugye, hogyha egyszer megnyomjuk, akkor be tudjuk állítani a késleltetést, ami maximum 12 óra lehet. Ha még egyszer megnyomjuk, akkor ugye a percet természetesen. Hogyha nullán hagyjuk egyébként, akkor ugye azonnal fog indulni a töltés, ahogy csatlakoztatjuk az autóhoz. Nekem itt található meg a ipari ajzatom, ugye, ami 32 amperre van hitelesítve. Ugye ide be vagyunk szépen csatlakoztatva, és nézzük szépen a töltőnket, hogy mi az ábra konkrétan. Amint azt látjuk, hát remélem, hogy látszik, hát a frekvencia az pont megegyezik a képfrissítéssel. Majdnem, legalábbis. 16 amperes állásban vagyunk per pillanat, 13. Na, de akkor felfele görgessünk már, hogy milyen opcióink vannak. Még 20 amper, 25 amper, 32 amper. Én azt mondom, hogy megrizikózok egy 32 amperes töltést. Most szépen süt a nap egyébként. Hát ezt a kis apró jószágot fogjuk most tölteni, ez áll most rendelkezésre, nagyon gyönyörű szépen süt a nap egyébként. Az látható, hogy már nagyon-nagyon alacsonyan kezd járni, tehát nem olyan már a termelés, mint régen. Na de nézzük akkor, hogyha csatlakoztatom, akkor mi történik. Meghúzott, tehát azt jelenti, hogy valami lesz. Már lássuk, mit mutat itt a műszerfalon. 14, 20, 34, 42, 7 óra és 10 perc alatt fog feltöltődni az autó, 11%-os töltöttségről. 42 km per óra, hoppá, még most számolt utána, bocsánat, 4 óra és 50 perc. Hát igen, a 3 fázis az azért gyorsabb, de azért egy fázison is van élet, akinek belefér az, hogy 32 amperrel tudjon tölteni, és közben még ellásson más dolgokat is.
Ebben az esetben egyébként egész jó időnek mondható még ez is. A gyári töltőhöz képest. Na de ez 6 töltő ügyön itt szépen csendbe. Reméljük, hogy a rendszer bírni fogja, és hogy nem jönnek be nagy fellegek, de ha majd jönnek nagy fellegek, csak lejjebb vesszük a töltőáramot. Jobb ötletem nincs per pillanat, mert most ugye ilyen elrendezésben vagyunk per pillanat. Mennek befele a kis kilowattórák az autóba. Már 0,18-nál járunk, remélem, hogy látszik a felvétel, 0,19. 30 amper az, amiben megy az autóba, és 7 kW egészen pontosan. 236 volt az, ami ideér. 240-et indítottunk el egyébként, hogy legyen konkrétan, hogy tudjon dolgozni jó hatásfokkal. És 2 perce működik per pillanat. Na, hadd dolgozzon itt szépen csendbe. Ráér. Megállt a töltés egyébként, és egy olyat kaptunk, hogy E3. 3 óra és 30 perce ment itt a dolog. Na, nézzük már meg, hogy mi történt itten, mert én annyira nagyon nem vettem észre dolgokat. E3 ground disconnect, power off and check the distribution grid. Jó, akkor tudjuk, hogy mi történt. Az AC csatolt inverterünk szólt bele a dologba. Rendben. Újraindítjuk akkor, de most már kisebb áramon, mert a napállásunk is olyan, hogy már amúgy tudnánk tovább folytatni 32 amperen. Na, akkor ugye újraindítjuk. De akkor lejjebb vesszük egy kicsit, mondjuk azt mondjuk neki, hogy 25 amperen menjen. Természetesen újra csatlakoztatom az autóba is. Hát már zölden kezd elvilágítani. Igen, egyébként így vissza is van igazolva, hogy maga az AC csatolt inverterünk az, ami elkezdett itt rendetlenkedni, és ugye azért ment le alapvetően. De nem baj, most éppen nem működik, úgyhogy folytatjuk a töltést. Legalább látjuk azt is, hogy ha valami baj van a védővezetővel, azonnal megáll a töltés. Ideje ránézni kicsit az autóra, hogy hanyadán állunk. Azt állítja, hogy 92%, még 40 perc lenne a 100%-ig, de hát ez bőség zavara. Tehát felesleges ezt tovább tölteni. Meglesem egyébként, hogy hanyadán állunk. Nyomjuk a gombot. 10,9 kWh vándorolt be. 2 óra alatt mondhatni. Továbbra is 25 amperrel töltünk, 5,4 kW-tal. Na, hát ez teljesen oké. Egyébként tripszorza ment, aminek be kellett menni. Nem tudom, hogy ezt az autót hogy kell megállítani. Egyébként fogalmam sincs. De múltkor úgy állítottam meg, hogy megnyomtam ezt a gombot. És akkor elengedett. Na, nézzük akkor, hogy mit mutat itt nekünk a kijelző. Azt mutatja, hogy 2 óra és 2 percet tartott a töltés, és ott villog szépen az eredmény, hogy hány kilowatt-óra az, ami bement az autóba. Tehát ugye kihúzás után, vagy hogyha esetleg feltöltődött az autó, akkor is leolvasható, hogy mennyi ment be. Nyilván, ha áramtalanítom a készüléket, akkor ugye nullázni fogja magát. Aki rendelkezik szigetüzemmel, az tudja, hogy néha van olyan eset, hogy nem rendelkezünk PEN relével, nem minden inverter tartalmazza. Esetemben most valaki is hordozható erőművel tudom demonstrálni ezt a dolgot, hogy ha most én ezt elindítom, akkor azt fogja nekünk mondani a készülékünk, hogy elindulás helyett error, méghozzá E3, ami a PEN vezetőnek a nem meglétét, sérülését imitálná. Ha hosszan megnyomom az óraikont, tehát hosszan nyomom ezt a gombot, akkor viszont a készülék elindul. Be tudjuk állítani a töltőáramot tovább menőlegesen. És ha csatlakoztatom az autóhoz, a töltés is el fog indulni. Na, nézzük. 1,7 kW-tal elkezdtünk autót tölteni. Minden további nélkül. Tehát a készülék erre is fel van vértezve, amennyiben olyan helyre csatlakoztatjuk, ahol nincs PEN vezető, ugyanis most esetünkben ez egy teljesen földfüggetlen rendszer, tehát nem is lesz neki védővezetője soha semmilyen körülmények között, attól függetlenül tudjuk használni. Hát ez most csak egy példa volt alapvetően, de amint látod, minden további nélkül szépen töltődünk.
Na így kell megtervezni egy készüléket, hogy minden körülmények között helytálljon. Hozzám a Charging Mode érkezett, ahol ugye kapjuk magát a töltőt, 2 csatlakozóval, ugyanez a változat viszont vásárolható PowerShare módban is. Abban az esetben kapunk egy ilyen úgymond lengő, hosszabbító jellegű valamit, amiben tudunk csatlakoztatni különböző háztartási készülékeket. Hát mondjuk el tudjuk képzelni azt, hogy kemping alkalmával mondjuk egy kávéfőzőt, egy kenyérpirítót, stb. Hát oda bízom, hogy ki mit szeretne hozzá csatlakoztatni, és járna hozzá még egy olyan is, hogy Tipe 2 csatlakozó, és autóval tudunk autót tölteni konkrétan. Például, hogyha találkozunk egy olyan autóssal, aki már nem tud elgurulni a következő töltőpontig, mi ki tudjuk segíteni annyi villannyal, hogy tudjon már elgurulni, amennyiben rendelkezünk elég villannyal természetesen. Ami még nagyon fontos a PowerShare móddal kapcsolatban, hogy csak olyan autóhoz lehet használni, ahol már ez a funkció támogatott, tehát a V2L, V2V-nek támogatottnak kell lenni, csak abban az esetben fog működni. Az itt lévő töltő egyébként teljesen jól használható. Nagyon jó dolog, hogy a kábelt nem spórolták le róla. Szintén nagyon-nagyon tetszik egyébként, hogy ipari csatlakozóval is el van látva, és Sukó csatlakozóval is el van látva. Az egy dolog, hogy a ipari csatlakozót részesítjük előnybe, de ahol nincs, ott ilyen biztos lesz, garantáltan. És ez is biztonságosan használható, maximum 16 amperig. Lesz egy link a leírásba, ahonnan a készülék beszerezhető. Amennyiben tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. A következő videóig is. Na csá!